Sok szeretettel köszöntök mindenkit céges podcastunk az Oxo Coffee Break legújabb adásában. Most egy fél óra, 3-4 órában azt próbáljuk megfejteni, hogy mit hoz nekünk a mesterséges intelligencia, és beszélgető társam Komár Balázs, az X-Labs ügyvezető tulajdonosa, aki digitális területen folytatott képzésekben, oktatásban évtizedes tapasztalatokkal rendelkezik, és hát azt ígérte nekem, hogy segít a megfejtésekben. Üdvözöllek, köszönöm, hogy elfogadtad ezt a nem kis kihívást. Köszönöm, Péter, a meghívást. Hát nem egyszerű az első szószólók között lenni ebben a témában. Nem tudom, hogy hány korábbi vendég beszélt erről, de... Nem merte még senki bevállalni, úgyhogy ezt a címet mindenképpen megkapod, mint az egyik legbátrabb beszélgető partner. Már csak azért se könnyű, mert hogyha egyszerű hírolvasóként próbálok tájékozódni, most ha végig gondolom, a Bloomberg decemberben írta ugyanerről a területről, hogy a 2022-es év arról szól, hogy a mesterséges intelligencia végre szórakoztatóvá vált, tehát egyfajta ilyen optimista köntösbe öltöztette fel az eseményeket. Tegnap meg éppen ugyanezen a fórumon az jelent meg, hogy Indiában kb. 5 millió állás lesz nagyon gyorsan veszélyben, mert az egyszerű kiszervezett kódolók munkája az a jelenlegi fejlettségi szinten lehet, hogy egyszerűen nem lesz szükséges, nem lesz rá igény. Persze a cikk ennél azért cizelláltabb volt, mert nyilván más típusú munkákra meg lesz igény, de hogy irtózatosan gyorsan alakíthatja át a világunkat az a fejlődési folyamat, ami most zajlik. Egyelőre gép elé ülve élvezzük, hogy beszélgetni tudunk valakivel, vagy információkat tudunk írni, vagy feladatokat tudunk adni valakinek, valaminek, ami eddig nem létezett a világunkban, vagy legalábbis mi hétköznapi emberek nem tudtuk róla, de hogy ez mit fog nekünk jelenteni, arról egyébként még azok is csak találgatnak, akik ezt a folyamatot részben, egészben befolyásolják, vagy irányítják. Hogy látod te a saját területeden, ahol egyébként alapvetően foglalkoztál fejlesztők, ilyen típusú szakemberek képzésével, kiközvetítésével, tehát látod ezt a világot közelről, látod az ő eddigi lehetőségeiket, és kíváncsi vagyok, hogy mik lesznek ezután a lehetőségeik. Hát most valószínűleg azért sem nagyon vállalták ezt a felkérést sokan, és ezt így szerintem megbeszélhetjük, hogy miért nem, mert igazából nagyon nehéz valószínűleg egy exponenciális görbére léptünk rá, amiről már nagyon régóta, évtizedek óta beszélünk, tehát erről szólt ugye az egész amerikai ipari forradalom, a technológiai ipari forradalom az utóbbi 50 évben, és az a nehéz, hogy azt nem tudjuk megmondani, mi van jövő héten. Nagyjából találgatások vannak, és nem fogom én se a Szent Grált, különböző nézőpontokat tudok neked bemutatni, lehetőségekről beszélünk, de alapvetően van egy óriási pozitivizmus, azt látom, technológiai lehetőségekből, illetve üzleti lehetőségekből, illetve egy óriási félelem. Tehát eddig ugye azt hittük, hogy a fizikai robot fogja először elérni ugyanezt az állapotot, hogy a munkaerőnek igazából a tömeges része, a gyárban dolgozó embereket fogja kiváltani a mesterséges intelligencia, vagy akár robotika. Ehelyett inkább azt látjuk, hogy talán a fodrásznak marad meg a legjobban a munkája. Egyelőre. Mondjuk a szempillás az már egy érdekes kérdés, mert arra már láttunk most az utóbbi napokban megoldást, és steril megoldást. Szóval ez nem egy elhanyagolható dolog, és egy viszonylag bonyolult motorikus taskról beszélünk. Viszont ha a szoftverfejlesztés... Sőt, egész épületeket nyomtatnak ki 3D-ben, tehát a technológiai forradalomnak ezt a részét sem írnám le, de ugye amit mondasz, abban nekem az érdekes, hogy 2-3 évente mindig másról gondoljuk, hogy felforgatja a világunkat. Tehát mondjuk 2-3 évvel ezelőtt a metaverzumról gondolta mindenki, hogy nem sokára már ott fogjuk élni sokan az életünket. Gondolták, de valaki sokan nem. Gondolták, valaki nem. Most éppen azt gondoljuk, hogy a metaverzum az lehet, hogy mégse forgatja fel az életünket, de a mesterséges intelligencia az meg igen. Kicsit közelebbi veszélynek, vagy közelebbi lehetőségnek látszik. Abban igazad van, hogy bár én nem írnám le a robotikát, de nyilván lassabb, komótosabb, és nem csak robbanásszerűen fejlődni képes szoftver innovációt igényel, hanem nagyon sok minden mást is. Ami meg most történik, ott olyan élményekkel gazdagodunk, hogy egyetemi beadandókat írnak meg alkalmazások, sőt, levizsgáznak, sőt, hát jogi tanácsokat lehet kérni, meg nem tudom, fellebezéseket írnak meg sikerrel, amit egyébként senki másnak nem lenne kedve megírni. Ez csak a jéghegy csúcsa, tehát, hogy
azért az utóbbi hetek nagy robbanása az 50 000 forkot elért GitHub profilból kijövő AutoGPT technológia, amit igazából és ennek már az újabb variációi, tehát hogy azért ott el tudod engedni az interneten ezt az erőt. És azért 10 centért egy teljes research-öt lehoz, amit egy junior hetekig rakott volna össze pénzügyi elemzést, azért az egy elég nagy kérdőjelet vet fel nagyon sok területen, viszont a globális problémák nagyobbak egyébként, mint amit ki tudunk jelenleg kapacitással szolgálni. Tehát az, hogy most a szoftverfejlesztőnek hogyan változik meg a szerepe, arra az a legjobb találgatásom, vagy a legjobb megoldásom, hogy solution architektekre lesz szükség, akik egy személyben tudnak integrálni dolgokat, mert ugye nem az lesz már a kérdés, hogy meg tudunk-e oldani egy problémát, hanem mennyiből tudod megoldani, és utána pedig az AI pedig, tehát most a generatív nyelvi modellek, legyen az bármelyiknek a verziója, az valószínű egy olyan eredményt tud adni, ami a legjobb megoldást, vagy a legolcsóbb megoldást adja. Igen, csak ugye szerintem az igazán kényelmetlen érzést azt kelti az emberekben, hogy valójában társadalmi viszonyok alapvető átalakítását eredményezi az a munka, amit egyébként szoftverfejlesztők végeznek, akik biztos, hogy zseniálisan értenek a mesterséges intelligenciához, de ha én az OpenAI vezetőjét meghallgatom arról, hogy hogyan nyilatkozik azzal kapcsolatban, hogy majd hogy alakulnak át a társadalmi viszonyok, akkor nagyon mély szociológiai tudást nem vélek benne felfedezni. Nyilván mély technológiai tudása van, de hogy egy picit a vakrepülés érzése van az egészben, hogy amikor valaki felteszi a kérdést, hogy de hát ez a fejlesztés egy csomó ember munkáját el fogja venni, akkor azt mondja, hogy igen, hát az a cél, hogy egy csomó ember munkáját elvegye, hiszen majd akkor élünk kényelmesebben, ha nem lesz szükség marketingbe, szövegíróra, meg nem lesz szükség adótanácsadóra, meg nem lesz szükség ilyen elemzőre, meg olyan elemzőre. Ami persze igaz, kényelmesebben fogunk élni, hogy ezek a munkák mind sokkal gyorsabban, könnyebben el lesznek végezve, csak van egy olyan másik oldal a társadalomban lecsapódó hatásaként, hogy van ilyen gyors alkalmazkodó készség. Tehát oké, hogy te azt mondod, hogy majd architektekre lesz szükség, de hogyan lesz az 5 millió indiai kódolóból hirtelen 5 millió architekt, vagy ki tudja, hogy mennyi architektre lesz szükség, vagy milyen gyors lesz az alkalmazkodás, vagy mennyi szenvedés lesz benne. Ezt szerintem nem tudja senki megmondani egyébként. Tehát, hogy pont ezek azok a kérdések, ami miatt szerintem ezek a petíciók jönnek, és ugye a Lex Fridman-nek volt a Sam Altmannel ugye a Lex Fridman egy nagyon híres podcaster, a Sam Altman az OpenAI CEO-ja, hogy ők azért eléggé erős vitába mentek most egy ilyen debate-en, vagy egy ilyen rendezvényen, és ugye erre az volt a PR szöveg, hogy most leállítjuk ezeknek a nyelvi modelleknek a fejlesztését. Hát most az, hogy 5.0 nem lesz, igen. Igen, azt mondják, hogy az 5.0-át nem fejlesztik, de a 4-es verziót azért fejlesztik tovább. Azért tovább fejlesztik, szóval erre most ilyen PR szövegek vannak. Az, hogy társadalmilag ez hogy néz ki, ez egy, tehát nem akarok senkit megijeszteni, mert azért egy kétélű penge ez. Tehát, hogy most vagy egy ilyen politikai nagy gépezetbe kerül bele, és akkor egy nagyon szűk elitér éri el újból ezt a rendszert, és megmaradnak a jelenlegi viszonyok, vagy azt mondjuk, hogy demokratizáljuk ezt a technológiát, és én összeállok Sanyival, és megcsinálunk egy megoldást egy nagyon erős problémára. Most ez lehet tehát nem feltétlenül kéne úgy rendszereznünk csak a technológiai problémákat, hogy mondjuk elveszi a munkát, hanem hogy mondjuk milyen problémákat tud megoldani. Mert hogyha meg tudja oldani azt, hogy olyan gépeket nyomtassunk, és olyan gépeket generáljunk azonnal, amivel olcsóban tudunk szivattyúkat csinálni olyan területekre, ahol vízhiány van, akkor lehet, hogy olyan életminőségeket egyenlítünk ki, amit eddig nem gondoltunk volna. A legtöbb fejlődéstől mindig ezt várjuk, és aztán valahol a kapitalizmus az igen, az egy nagyon veszélyes dolog. De haladjunk sorrendbe. Ugye volt az ötlet a petíció arról, hogy kerüljön egy fél évre felfüggesztésre ez az egész fejlesztési folyamat. Ennek nem tudom mennyi volt a realitása. Itt megint azt érzem, hogy technológiai szegmensben rettentő intelligens emberek nem biztos, hogy minden más szempontból átgondolt és alapos
gondolkodást végeztek, mert miért jó az, ha a nyugati világ leállítja a fejlesztéseit, valaki közben folytatni fogja. Biztos. Tehát ez ilyen globális konszenzus nem lehet kialakítani, és az lesz a nyertese, aki egyébként nem tartja be ezt a konszenzust. Tehát ez valószínűleg, ez látható is. Igen, valószínűleg ez kiinduló pontjában már mondjuk úgy, hogy több sebből vérzett ez a felvetés. Amit mondasz, nekem az is egy izgalmas kérdés, hogy szabályozható-e a generatív AI ugyanúgy, mint egy gyógyszerforgalmazás. Ott mégiscsak fizikai megtestesülő dolgok adott területen való forgalmazásáról van szó, amit úgy korlátok közé lehet szorítani, meg ellenőrizni lehet. Még ott is történnek hamisítások, meg visszaélések, de nyomon lehet követni. De mondjuk, ha a GDPR-ból indulunk ki, most bocs, hogy közbevágok, de ott is 11 év volt, mire ez így megszületett. Hát igen, és kérdés, hogy van-e annyi időnk? Egyrészt van-e annyi időnk, másrészt, hogy milyen hatásokkal lehet egy ilyen szabályozást végigvinni. A GDPR-nek is megvan az a hátránya, hogy valahol kipakolják a szervert Európai Unión kívülre, és aztán hajtsa végre az Unió az elvárása, ahogy tudja. Ott még nem mondom, hogy kis tétje van, de kisebb tétje van, mint egy ilyen típusú megoldásnál. Tehát itt is az a problémám, hogy borzasztó könnyű kicsúszni a szabályozás kezei közül. Bár nehezen tudom elképzelni, hogy bizonyos mértékű, legalább törvények által leképzett értelmezése ennek a tevékenységnek ne legyen, mert egyszerűen etikai, felelősségi kérdések, szerzői jogi kérdések, egy billió kérdés fel fog merülni az ilyen típusú alkalmazásokkal kapcsolatban. De ahova ki akartam lyukadni, hogy mennyire reális az a feltételezés, hogy itt olyan technológia születik, ami demokratikus módon igénybevehető, használható lesz, és mondjuk úgy, hogy picit gazdasági szakzsargonnal élve inkluzív lesz ennek a növekedési hatása. Tehát, hogy nem egy szűk társadalmi réteg, nem egy szűk tulajdonosi rétegre koncentrálódó elit fogja ennek a hasznát élvezni, hanem amit a kriptótól is reméltünk, meg nagyon, nagyon sok minden mástól reméltünk, hogy ettől demokratikusabb lesz a rendszer, és majd közkincsként mindenki a saját területén ezt a technológiát alkalmazni fogja tudni, és sokkal könnyebb lesz vállalkozást indítani, és sokkal könnyebben lehet problémákat megoldani, sokkal könnyebben lehet információkhoz, adatokhoz hozzáférni és azt elemezni. Ez ugye az OpenAI-nak ugye nyíltan, és hát foundationként kezdte, azért ezzel is lehetnek problémái az embernek. Itt szerintem ez egy nagy probléma, hogy ezt így nem foundationként kezelték továbbra is, de nyilván nem tudtak befektetést szerezni, vagy nem tudtak pénzt szerezni eleget. Na most az, hogy most különböző, tehát milyen erős nyelvi modellje van, hát 3-4 cégnek lesz ilyen óriási generatív modellje. Az, hogy most mennyire lehet konténerizálni ezeket a saját adatmintákat, amiből lehet tanítani majd az AI-t, és akkor bizonyos, nem tudom, rákutatásra használjuk, vagy éppen social debate-re, az is egy nagyon érdekes kérdés, mert ugye míg használjuk a GPT-4-et simán a böngészőből, akkor ott ugye azért a privacy-nkat feladjuk elég erősen, tehát ott nem véd semmilyen adatvédelem, hanem tanítjuk a rendszert, míg mondjuk API szinten ez a háló ott van, ami véd valamennyire, hogy legalább az egy konténerbe kerülhet, ha elhisszük, és hogyha nincs valamilyen safety concern, de bízzunk abban, hogy nincs safety concern. De akkor te arra tennél fogadást, hogy igazából a Big Tech ezt szerintem szinte monopól helyzetben van már most. Én ezt látom jelenleg, ezt érzem. Ez a startupok szintjén? Nem nagyon lesz értelme startupot csinálni valahol. Talán ez a legnagyobb félelem. Ezen a területen, tehát azt nem mondjuk ki, hogy egyáltalán nem lesz értelme. Nem. Tehát szerintem sokkal inkább megéri olyan startupot csinálni, ami, ha ez a podcast ugye azért Oxo befektetésekről szól, ami táplálhatja adattal ezeket a monstrum rendszereket, és endpointokat képez. És az talán egy safety bet ebben a kategóriában. Az, hogy saját nyelvi modellt fejlesztünk, annak én nem nagyon látom már értelmét. Hajlok rá, hogy egyetértsek, de több technológiai területen ez történt, tehát 90-es évek második felében még divatos volt a keresőmotorokat csinálni, aztán ma már nem divatos keresőmotorokat csinálni, mert azt elvitte néhány nagy szereplő. Egy időben divatos volt közösségi média alkalmazásokat, megoldásokat csinálni, most már nem olyan nagy divat, mert az is 3-4 cégnek a monopóliuma. És ha jól értem, ez sokkal gyorsabban megtörténik, hogy a generatív AI már most lényegében szerintem nagyjából lejátszódott. Igen. Tehát itt a sebesség az nem
években mérhető, hanem napokban, hetekben, hónapokban maximum. Tehát nézzük meg, hogy egy DALL-E 8 hónap alatt mennyit fejlődött, vagy egy Midjourney V5-nél tart, vagy egy tényleg a GPT modellek kijöttek jött 3 pontot, aztán tehát, hogy úgy, hogy ami már értelmezhető volt end customer szinten. Az egy ilyen, a go-to-market az így nagyon-nagyon azt gondolom, hogy lerövidül ezeknél. És, ez önmagában nem baj, se vállalkozói, se befektetői oldalról. Nincsen baj, tehát ez egy pozitívum. Igen, ez egy pozitív válasz arra a kérdés, hogy demokratizálódik ezáltal az információhoz való hozzáférés, az elemzési kapacitás, és ezáltal sokkal gyorsabban és olcsóbban lehet kipróbálni dolgokat, és vagy belebukni viszonylag olcsón, és akkor nem vesztettünk sok pénzt, vagy hamar eljutatni odáig, hogy ezt van értelme csinálni, tehát ennek lehet egy pozitív hozadéka is. Tehát, hogyha még a pozitív oldalról közelítjük meg, és nem egy disztopikus jövőről, amit próbálunk, mert ugye ez tényleg egy kétélőpenge, tehát igen, van a Chaos GPT példa, amit ugye most megcsináltak ilyen gignek, ugye ez azért ilyen, tehát political awareness-nek csinálták valószínű meg, hogy nézzük meg, hogy hát mennyi idő alatt tudna Doomsday-t csinálni, vagy hogy bejut egy nem tudom, egy vonattársaságnak az irányító rendszerébe, vagy bármi, mert ugye adhatnánk olyan parancsokat is, nyilván itt már megint az ethics és safety csapatoknak a platform szintű ellenőrzésétől függ, hogy ezt most meg tudják-e gátolni, de erről meg azt látom, azt gondolom, meg az a tapasztalat, hogy mindig van egy anti AI, amivel lehet fékezni, tehát biztos, hogy lesz a rendvédelmi szerveknek is egy AI-ja, amivel vissza tudnak támadni, tehát a Bitcoin és kriptónál ugye a Chain Assist csinálták. Igen, ez nem olyan helyzet, hogy hogy kikerül a félautomata fegyver a kölykökhöz az utcára, de majd a rendőrségnek is lesz félautomata fegyvere. Tehát azért mégis csak olyan eszköz kerül közkész használatra, amivel annál durvább dolgokat lehet csinálni, mint eddig lehetett csinálni, és ezt már látjuk ilyen, nem tudom én, ilyen adathalász levelekben, meg ami érkezik. Meg nem tudom én, túlterheléses támadások, vagy bármi másban, hogy egyszerűen a csaláshoz szükséges eszközök kapacitása oly mértékben megnőtt, hogy egyelőre nehéz vele mit kezdeni. Szerintem biztos van egy megugrás, tehát eszméletlen szintű SMS adathalász botnet jön szerintem most a magyar telefonszámokra, de valószínűleg ez nem egy magyar probléma, vagy nem egyedi izolálható probléma, most itt a postás, meg a többi SMS-ek, most ennek akkor átérjük, de hogy alapvetően ez tényleg egy hardcore kérdés. Tehát most vajon most ne menjünk annyira vele, hogy most tényleg megtaláljuk-e majd a rák ellenszerét, de mondjuk az ahhoz vezető útra, hogy eljutassunk bizonyos embereket tudásban, akkor mi a trade-off? Tehát, hogy most oké, hogy safety, de megoldjuk platform szinten technológiai cégen belül, vagy létrejön egy szabályozó, aki valószínűleg nem tud soha olyan gyors lenni, mert egy állami szerv nem tud. Hát, igen, mindig le lesz maradva. A piachoz képest már az akadémia le van maradva. Ezek nem mind történni kell, tehát kell önszabályozás, meg kell külső szabályozás is. De vannak törvényeink szerintem már arra, hogy mi számít bűncselekménynek. Ja, persze, tehát, hogy valamilyen védőhálónk már van. Hát igen, csak sokkal könnyebb ugyanazokat a tényállásokat elkövetni, és sokkal nehezebb lekövetni és nyomon követni, és a törvények betartatása az sose önmagában lelkiismereti jogból történik, mindig a lebukással vagyunk fenyegetettség is hozzá kell, hogy tegyen ehhez. De ebbe csak találgatni tudunk, tehát hogy a kockázatok kezelése az majd milyen eszközökkel, milyen eszközállománnyal történik. Biztos, hogy lesz benne lemaradás, biztos, hogy lesznek olyan pofonok, amire még csak fel se voltunk készülve, vagy fel voltunk készülve, de muszáj elszenvedni, aztán majd ezt valahogy utoléri a világ. Az igazi veszélyt, mondom, én nem ebben látom, hanem abban, hogy persze minden korábbi ipari forradalomban volt egy társadalmi alkalmazkodás, aminek voltak fájdalmas pontjai, de aztán a végén valahogy, én az a típus ember vagyok, aki hisz a fejlődésben, a végén valahogy a világ ebből összességében nyertesen tudott kijönni, mert megszűntek bizonyos tevékenységek, keletkeztek újak, mindenki megtalálta a helyét, vagy a társadalom nagy többsége megtalálta a helyét, és aztán az életszínvonal, az életkörülmények, az életvitel az mindig javult. Ebbe a történetbe is be lehet látni hosszú távon, hogy majd nem kell a favágó szövegíró munkát
csinálni, nem kell heteket tölteni elemzésekkel, nem kell kódolni, mert egyébként biztos van olyan ember, aki szeret kódolni, de én mindig azt olyan programozókat találtam, aki azt szerette kitalálni, hogy majd valaki más mit kódoljon le, de ő maga nem szerette megírni a kódot, tehát hogy ezeket a részeket nem kell csinálni a munkájában, de hogy akkor is sok millió embernek kell állást váltani. Ezzel együtt azért, ha mondjuk egy egyszerű példát veszünk, a lovászfiú is biztos aggódott, hogy amikor hirtelen elterjedt az autózás, akkor ő elveszti a munkáját. De valójában a végén az derült ki, hogy az autózás elterjedésével kellett autószerelő, kellett sofőr, kellett gumis, kellett karosszéria lakatos, tehát egy sokkal bonyolultabb és komplexebb technológiai rendszer valójában több lehetőséget és több alkalmat kreált. Lehetséges ez a mesterséges intelligenciával is? Tehát lehet, hogy sokkal több interfész nyílik, amiben egyébként új szerepek alakulnak ki? 300 millió állás veszélyeztetett a következő 10 évben, ez a szalagcím nagyjából, és akkor hát az biztos, hogy a pozícióknak, a fehér galléros pozícióknak az 50%-át érinteni fogja a következő pár éven belül, ez nem kérdés. Az a kérdés, hogy érinti, az hogyan érinti? Tehát, hogy most 20%-a marad meg az emberi munkának, mondjuk egy pozíciónál, és abban a 80%-ban tudunk 5-szörös, 10-szeres hatékonyságot, mert ugye a legtöbb haverom, akivel beszélek erről kódolási szinten, ők nem az van, hogy ők most így ebben a pillanatban, történelmnek ebben a pillanatában, vagy a valóságnak ennek a pillanatában nem az történik, hogy ők most kevesebb lettek, hanem a mellette ülő, aki közepes engineer volt, az is 10x. Tehát ő is fel tudott jönni arra a szintre majdnem, amire ők vagy ugyanazon a szinten vannak, tehát mindenki több melót tud ellátni. Én inkább azt látom, hogy mondjuk van a globál munkaerő piacon, nem tudom, 4 millió állás szoftverfejlesztésben nyitva, akkor lehet, hogy ezeknek a copilotoknak az alkalmazásával ezek nem lesznek annyira nyitva, vagy más területekre fókuszál majd az új munkaerő. Ez nem azt jelenti, hogy... Tehát a junioroknak azt gondolom, hogy az a lehetőség, hogy el tud jutni egyből egy nagyon magas szintre, tehát, hogy egyből tud nagyon jó belépési küszöböt csinálni, viszont kérdés, hogy a meglévő szenyorokkal le tudja fedni a cég már ezt, vagy tényleg egy óriás növekedés jön. Ugye erre van egy ilyen, és a másik ez a növekedés dolog, tehát hogy tényleg elhisszük, hogy mi multiplanetary species leszünk, amit a Musk mond, meg az összes többi, mert hogyha azt elhisszük, akkor lesz mit csinálni. Igen, akkor bármeddig terjeszkedhetünk, és mehet tovább ez a csótány életmód, amit csinálunk, tehát semmi baj nincs ezzel, tehát hogy Men in Black-es példával élve, amikor megyünk tovább, tehát hogy lehetünk a parazitafaj továbbra is, ami lehet, hogy természeti dolgunk, vagy éppen tényleg annyira tudunk optimalizálni társadalmilag, hogy ha megoldjuk azt, hogy minden marginális áron legyen, bár ebbe te vagy a közgazdász, és erről akartalak kérdezni vissza, hogy te hogy látod azt, hogy mondjuk tegyük fel az a research, amit csinált most eddig egy junior mondjuk 2 héten keresztül, az most 10 cent alatt egy AutoGPT-vel 5 personával, vagyis hát 5 beszélgető robot társaságában lefut 10 perc alatt, és került 10 centünkbe API híváson, hogy ha ennyire mindennek lemegy az ára, és még az energia ára is lemegy, akkor elképzelhető egy olyan utópia, ahol tényleg mindenki boldog tud lenni, de hogy nekem ott még Ez igaz, ez részben közgazdasági kérdés, részben szociológiai, de hogy erről viszonylag sok elemzés lát mostanában napvilágot, hogy a egyre csökkenő munkaidő, a 4 napos, 3 napos munkahét, az alapjövedelem, stb. Ez mennyire reális út az emberiség előtt. És ez egyébként már vita téma volt a generatív AI előtt, mielőtt azt gondoltuk volna, hogy most nagyon gyorsan fog átalakulni a munkaerőpiac, és nagyon gyors, szinte nyomon követhetetlen strukturális változások jönnek. És én őszintén szóval sok elméletet követve arra hajlok, hogy valójában az emberiség minden körülmények között kitermeli a maga számára elvégezhető aktivitást. Tehát, hogy nem az egyébként csomó science fiction történetben leképezhető forgatókönyv a reális, hogy majd egy fotelbe ülünk, és már semmit nem kell csinálni, mert a gépek kiszolgálnak minket, és igazából az evéshez, iváshoz sem kell erőfeszítés. Az lehet, hogy az evéshez, iváshoz nem kell erőfeszítés, bár ezt egyébként azért az erőforrások korlátozott rendelkezésre állása ezt azért megnehezítheti ezt a kérdést.
hanem minden körülmények között azt gondolom, hogy megtalálható lesz az a fajta humán aktivitás, ami még értelmezhető hozzáadott értéket produkál. Ez lehet, hogy egy idő után annyi lesz, hogy csak a legfondorlatosabb utasításokat adjuk a generatív AI-nak, hogy mikor, mit, hogyan, milyen módon hajtson végre. De attól még az is egy tevékenység lesz. Tehát egy idő után majd azok lesznek az igazi profik, akik olyan fondorlatos utasítást tudnak adni, hogy már egy nyomon követhetetlen folyamatban aztán a végén az jön ki, amit ők szeretnének, hogy kijöjjön, és az lesz az igazán virtuóz, aki ebből tud egyedi dolgokat produkálni. Most csak egy példát mondtam, de hogy én és ezért gondolom, hogy a fejlesztési oldalon dolgozók, akár az OpenAI vezetője, bizonyos szándékkal végzi azt a tevékenységet, amit végez, ne kelljen az embereknek ezen dolgozni, pihenhessenek, olcsón hozzájuthassanak, majd a technológia kiszolgálja őket, de szerintem maga az emberi társadalom nem így működik, és maga az emberi természet nem így működik. Mindenkinek megvan az ambíciója, a törekvése, akár a javak elosztása területén, akár az egyéni érvényesülés az önmegvalósítás területén, tehát meg fogja teremteni a társadalom azokat a tevékenységeket, amik még emberi tevékenységek lesznek. A fene se gondolta volna, hogy pár száz évvel ezelőtt, hogy a munkahelyek 90%-a a szolgáltató szektorban van. Igen. Sose gondoltuk volna, nem tudom én, az 1700-as években, hogy a fizikai tevékenységben alig kell részt venni az embereknek, már most alig vesznek részt az emberek a fizikai tevékenységben, a tevékenység nagy része a szolgáltató szektorban. A hagyományos szolgáltató szektor egy részéből ez a fajta technológiai fejlődés kiszorítja az embereket, vagy feleslegessé teszi, de egy csomó más területet meg fognak találni maguknak. Tehát én, ha fogadást kell tenni, akkor én arra tennék, hogy lesz más aktivitás az embernek. Mondom, az igazán izgalmas kérdés számomra az, hogy ha ezt nem 50 év alatt kell kialakítani, hanem 3 év alatt, akkor bár az emberi történelem mindig arról szólt, hogy a legváratlanabb dolgokhoz is alkalmazkodni tudott az emberiség, és mindig újra és újra feltalálta saját magát, ez az ennyire felpörgetett alkalmazkodási kényszer, ez mit fog teremteni? Mert azt szerintem nem technológiai kihívásokat, hanem társadalmi kihívásokat, szociális kihívásokat fog teremteni, aminek aztán szerintem most is látni, hogy modellezhetetlen következményei vannak. Most bocsánat, hogy visszamegyek megint a közgazdasági szakmához, persze, de a 80-as években azt gondolta mindenki, hogy a globalizáció az csak pozitívumot fog hozni, hatékonyabb lesz a termelés, mindenki a folyamatban azt csinálja, amit a legjobban, leghatékonyabban fog tudni csinálni. A harmadik világ felzárkózik, egy csomó növekedési lehetőséget kapnak, javulni fog az életszínvonal, és ennek egy jelentős része mind meg is valósult. Egyébként valóban a harmadik világ óriásit növekedett a globalizáció hatására, a nyugati társadalmaknak pedig a kevésbé felkészült része leszakadt, elszegényedett, vagy legalábbis nem tudott részt venni ennek a növekedésnek a hozadékaiban, és óriási belső feszültségek keletkeztek. Jött a 2000-es évek első évtizedének a pénzügyi összeomlása, azóta ugyan egy évtizedet mesterséges aranykort csinált magának a nyugati világ, de azóta vergődünk válságról válságra, és ez mind annak a következménye, hogy annak idején nem lett felmérve, hogy a globalizáció hatékonyságnövelő és ezáltal növekedés generáló hatásai egyébként konkrét társadalmi szegmensekben milyen feszültséget keltenek. És ez 30 év alatt zajlott le, 30-40 év alatt. Most ugyanezt fogjuk kipróbálni 3-4 év alatt. Izgalmas kérdés lesz. Hát nagyon izgalmas, de azért most nem akarom elterelni. Tehát, hogy bocsánat, ez egy nagyon izgalmas dolog, nyilván nem tudjuk megmondani, tehát nem tudjuk modellezni ezt a dolgot. Most találgatásokban nézve, én nagyon bízom abban, hogy ebből valami pozitív fog kisülni, mert egyszerűen annyi erőforrásunk lesz hirtelen, szellemélő erőforrásra gondolok, és agyak kiegészítése, tehát hogyha meg ügyesek vagyunk, és a legjobb tudósokat összegyűjtjük, és ezzel a tempóval haladva megyünk tovább, akkor tényleg nagyon-nagyon komoly dolgokat tud az emberiség elérni, és nagyon komoly problémákon tud dolgozni. Tehát most az, hogy hogyan optimalizál akár egy város folyamatait. Most gondold el, hogy minden egyes végpontnak adunk egy személyiséget, akinek van egy felelősség, és le tudjuk futtatni az endpointon, mert az a mesterséges intelligencia, ami most 1 terabyte, annak tehát optimalizáljuk, hogy valamint tudjon elfutni egy akkora adatszet, ami igazából el tudja dönteni, hogy az adott állapotban nyissa ki a csapot, vagy zárja be, és még nem beszéltünk az analóg
komputereknek az újra éledéséről, ugye ott pedig az energiafogyasztás 1/100 vagy 1/10 érkezik. Egyébként Austinban van 2 nagyon érdekes cég, aki ezzel foglalkozik, az nagyjából az analóg komputerek az 50-es években, 50-es, 70-es évek között fizikusok nagyon-nagyon szerették ezt a témát, de hogy mondjuk olyan AI-okat tudunk csinálni, amik passzív AI-ok, és mondjuk 95%-os pontosan ismeri fel az arcodat. De mondjuk fogyaszt 1 wattot 100 vagy 1000 watt helyett. Tehát ezekkel az endpointokkal elég sok olyan megfigyelést lehet csinálni, vagy olyan adatgyűjtést, amivel hihetetlen jól tudjuk a társadalomnak a egyenlőtlenségét, vagy olyan problémáit monitorozni, amire lehet valójában adaptív választ adni, hogy ne alakuljon ki probléma, mert ez a szintű mérés adatgyűjtés, amiben most belépünk, és annak az elemzése, tehát abba gondoljunk bele, hogy nem az a kőkemény, hanem hogy szimplán embereknek a munkájáról beszélünk, hanem teljes társadalmak szimulációjára vagyunk képesek. Tehát, hogy az Nvidia-nak a tavalyi technológiája tudott egyszerre párhuzamosan 6 millió földnek megfelelő teljes földi időjárás szimulációt leképezni. Na most gondoljunk abba bele, hogyha ugye nagyon érdekes, itt ugye a Human-Computer Interface témában eléggé bele kellett ásnom, vagy belástam magam így a termékfejlesztés és az oktatás kapcsán, de hogyha belegondolunk olyan dolgokba, hogy lehet, hogy a mi kognitív kapacitásunk az nem is annyira, vagy ez az egész lényünk nem is annyira nagy dolog, hanem egy nyelvi modell viszonylag jól tudja reprodukálni. Most képzeljünk el abba, most nem akarom lebecsülni a tudatot, meg az embernek a képességeit, de mi van akkor, hogyha önszabályozó agentek, tehát olyan karaktereket tudunk csinálni, mondjuk egy virtuális szervezetben, akik már eleve eldöntik ezeket a kérdéseket, vagy leszimulálják 6 milliárdszor, tehát, hogy eljutunk arra a pontra 3 éven belül. Értem. Ezzel itt azt mondom, hogy minimalizáljuk most tudom, hogy nagyon ez a legutopisztikusabb. Tehát, hogy picit az a benyomásom, hogy a nyelvi generatív AI az okosabbnak látszik, mint ami valójában, mert egyszerűen azon a felületen nyilvánul meg, amely az ember általános kommunikációs felülete. Ha valaki okosan beszél, akkor azt hiszük, hogy okos. Pedig lehet, hogy csak ügyesen idézett valakit. Igen. Tehát azért még nem az AGI-nál vagyunk, tehát nem az általános mesterséges intelligenciánál. Kíváncsi vagyok erre is a véleményedre, hogy egyrészt milyen messze vagyunk tőle. Kell nekünk AGI? Kell nekünk, milyen messze vagyunk tőle, mik a előnyei és mik a veszélyei. Bár itt megint el fogunk menni a science fiction világába, meg a hit kérdésekbe. Nehéz visszafognom magam, igen. Hajrá! Igen, tehát, hogy milyen messze vagyunk tőle, mert mondom, ez most egy nagyon látványos dolog volt, én értem a Bloombergnek ezt a szalagcímét, hogy végre szórakoztatóvá vált az AI, de ez azért van, mert frappáns közérthető nyelvi fordulatokban tűnik intelligensnek, miközben ha éppen olyan kérdést tesz fel az ember, akkor meg egy 6. általános iskolás színvonalán beszél mellé, tehát ez mégiscsak egy nyelvi modul. De hogy milyen messze vagyunk attól, hogy mondjuk, ha ugye valahol olvastam ezt a példát, hogy az jelenlegi szinten, ha nem létezne a kerék, és azzal kapcsolatban semmilyen előzmény tudás nem létezne, akkor a jelenlegi mesterséges intelligencia nem tudná feltalálni a kereket. Nem. Milyen messze vagyunk attól, hogy fel tudja találni? Most nyilván ez egy nagyon-nagyon jó és provokatív kérdés, de lépjünk ezen túl, és akkor nézzük meg, hogy milyen válaszaink lehetnek. Na most az egyik válasz az, hogy tehát a nagyon okosak azt mondják, hogy a worst case szenárióban 7 év. Én ezt nem hiszem el, én azt mondom, hogy 50 év még kell, mert arról beszélünk, hogy nem az... Tehát a vita ott van, hogy mi a fogalma az AGI-nak. Tehát, hogy innen indulunk, most mit értünk rajta? Én azt nem gondolom, hogy egy Terminátort létre tudunk hozni 7 éven belül, de... Nem fenyeget a Skynet. A Skynet nem, viszont kell nekünk, tehát hogyha most abba gondolunk bele, hogy legyen egy ilyen brutál robot ellenségkép, amiről lehet fantáziákat gyártani, stb., attól messze vagyunk. De hogy ahhoz, hogy majdnem közeli állapotot el tudjunk érni, azért az AutoGPT-t nem fejtettem ki az előbb, hogy mit jelent. Az AutoGPT az önmagától működő generatív AI
modelleknek a sorba kapcsolása. Ami azt jelenti, hogy akár ha kicsit okosabb programozó vagyok, akkor akár egy képi elemző AI-t is be tudok egy hanggenerátorral, vagy egy bármilyen egyéb eszközzel kötni, de most jelenleg még csak ugye a nyelvi modellek szintjén vagyunk, meg még talán egy-két dolgot be tud olvasni, de már kap hozzáférést az internethez. Na most adok egy megbízást egy ilyen agentnek, hívják ezeket a rendszereket, adok egy megbízást, hogy te vagy az én lead researcheröm. Van egy technológus a csapatban, megkreálom az ő karakterét, megkreálom a marketinges karakterét, és ti fájtoljátok le, hogy mi a legjobb megoldás, és most gondold el azt, hogy mondjuk több száz ilyen kis csapatot egybekötsz, és akkor az már egy AGI? Tehát ezt nem fogjuk tudni követni. Igaz, hogy ez definíció kérdése. Tehát, hogy ez definíció kérdése, hogy most akkor mi az AGI? A jelenlegi tempóval egyébként, tehát hogy ami a valóság, hogy ember nem nagyon tud kiszakadni ebből a lineáris gondolkodásból, mert nem tudjuk elképzelni. Tehát exponenciálisan az emberi agy nagyon nehezen képes, vagy nagyon szelektált emberek tudnak exponenciálisan gondolkodni. Tehát nagyon kevés százaléka a populációnknak. Na most beléptük ebbe a görbébe. Ja, abszolút. Tehát hogy benne vagyunk, és nem ez már egy tehetetlenség, amit nem lehet megállítani. Szerintem tehát, túl vagyunk egy olyan ponton. Bőven, tehát azon kár vitatkozni, hogy ez lesz, vagy nem lesz. Ez jön hurikánként, és azt el lehet dönteni, hogy valaki kiáll a hurikánba, és próbál ellenállni neki, vagy befogja a szelet a vitorlájába. Én abba bízok, hogy minél többen felismerik, hogy kell befogni ezt a szelet a vitorlába. Én most azon vagyok, hogy nem hiába jövök erre a podcastra el, hogy a generatív AI modelleket használjuk, és tudjuk, hogy mire tudjuk használni. Ha te a helyünkben lennél, vagy ha esetleg veled is előfordul, hogy befektetsz tőkét innovatív projektekbe, fektetnél olyanba, aki ugye, hogy nem vesz tudomást az AI-ról, és a hagyományos módszerek szerint. Nem is vele szóba. Tehát azt mondod, hogy lassan szelekciós kritérium az, hogy valaki értse és használja is ezt a világot. Nem szelekciós kritérium, hogyha azt mondja, hogy nem tudja, hogy mi az, akkor így azt mondom, hogy köszönöm szépen, szia. Tehát, hogy nem érdemes beszélgetnünk, mert hogyha ezzel a témával valaki nem foglalkozik, akkor az egy nagyon-nagyon-nagyon limitált, önmagunk belimitálása. Tehát, hogy, és az, hogy ezt hogyan viszed el a munkaerőpiacra, hogyan tudod ezeket az eszközöket tehát a munkafolyamatokat megvizsgálni, hogy hol tudunk tényleg egy olyan, tehát szerintem ami ebben tehát, hogy bocsánat, csak hogy erről szól az utóbbi jó néhány év bizonyos beszélgető partnerekkel, de hogy szerintem a kihívás, és ami nekem is oktató cégként egy kihívás, hogy hogyan tudom azokat a szakmákat megtalálni, illetve azokon a szakmákon belül, amik most jelenleg működnek, hogyan tudom azokat a területeket megtalálni, amiben az AI nagyon-nagyon gyenge, de az ember meg nagyon-nagyon erős. Tehát most, hogyha a mi szakmánkat az egyik oktatott szakma, az a designer szakma, én azt látom, hogy abban az irányba fog elmenni, hogy lesz a designer. Eddig is ebben ment. Tehát a crafter, ugyanúgy, tehát hogy van ez a crafter designer karakter, a crafter az lehet egyébként fejlesztő, és ezt Észak-Amerikában már elég sokat használják. Tehát van a crafter, meg a designer, meg van ugye ez a hacker. De valójában valószínű, hogy ennyi szereplő elég lesz egy cégnek a skálázásához. Tehát a tőkének nem akarok ellenet beszélni, de hogy a nagy tőkének a jelentősége, az, hogy most tudok-e egy $20 millió tiketet írni, az kevésbé lesz releváns, mint mondjuk az első $500 000 odaadni. Egyáltalán nem beszélsz ellenem, mert mi a hazai piacon nagy szereplők vagyunk, de a nemzetközi piacon mégis csak egy perifériáról jöttünk, tehát ez számunkra inkább kiegyenlíti a versenyt, mert hogy nem kell attól félni, hogy ha valaki nem jut be a Sequoiához, akkor esélye sincsen. Igen. Mert ha egyébként értelmesen használja az új innovációkat, akkor a mi pénzünkből is el tud viszonylag messze jutni. Tehát ez nekünk pont nem rossz üzenet, ez nekünk jó üzenet. Tehát, inkább az a kérdés, hogyha most ezt a felvételt majd lejátszom a portfólió cégeinknek, meg az összes jelentkező cégnek, és jelzem, hogy na, akkor ezt a rétet át kell ugrani ahhoz, hogy tovább menjünk, akkor ők hogy tudják átugrani? Tehát te most azt mondod, hogy azt keresed, hogy mi az, amit nem old meg az AI.
De ezek a konkrét vállalkozások meg azt kell, hogy megtalálják, hogy oké, akkor legyünk hatékonyabbak, mi az, amit megold az AI. Ezt hogy tudják feltérképezni, hogy tudják megtanulni? Vannak erre képzések például. Ha valaki azt mondja, hogy oké, akkor én innentől ki akarom találni, hogy a ChatGPT mit fog nekem megoldani, automatizálni, könnyebbé tenni az életemet. Azon kívül, hogy cikkeket olvasgat és próbálgatja az alkalmazást, és okos kérdéseket tesz fel neki, mit tud csinálni annak érdekében, hogy ezt hogy lehet beintegrálni egy üzleti működésbe? Mire már ez kimegy ez a podcast, addigra elindult egy ilyen képzésünk generatív AI területen, tehát azért is generatív AI, hogy ne egy prompt engineer képzést nyomjunk, hanem igazából nekem az a célom, hogy felnyissam az emberek szemét arra, hogy milyen lehetőségeket hordoz ez a terület magában, az ő maguk szakmájában. Különböző, most jelenleg egy ilyen teszt. Tehát akkor pont belekérdeztél, és köszönöm, persze. Nem ez volt a cél, hogy erre tereljük, de alapvetően... De nem ez hasznos információ, tehát engem nem zavar, ha ennek reklámértéke is van, mert hogy ezt kéne mindenkinek átgondolni és kitalálni. Ez egy óriási dilemma, tehát hogy mi ezen nagyon sokat gondolkodtunk, szorogtunk, örültünk, tehát hogy nekem ez ilyen családi otthoni beszélgetés téma a feleségemmel is, hogy ő is azért eléggé érintettő robotikából jön, és azért feltesz olyan kérdéseket, és ezek a társadalmi kérdések otthon vitában megvoltak, és ugye a baráti körben, a szűk körben, illetve a tágabb körben ezeket a érveket azért elég régóta ütköztetjük egymással, hát így beszélgettünk először erről mi is. Tehát, hogy ez egy nagyon-nagyon érdekes terület, tehát hogy igazából lehetsz a Superman nagyon rövid idő alatt, de hogyha nem foglalkozol vele, akkor pedig kiestél nagyon gyorsan a játékból. Azért 3 évünk, én azt gondolom, még a filmiparban is van, és most csak a lehetőségeket nézzük, jó? Tehát játszunk el azzal a Stanford Study-val, ami most jött ki egy pár hete, azt hiszem egy hete. Ott azt mondták, hogy ugye most nagyon-nagyon, tehát most a fiatalabb generációnak is, hogyha véletlenül nézi, akkor ugye most ez a content creation, TikTok, meg az összes többi platform, mindenki influencer akar lenni. Most képzeljünk el egy olyan világot, ahol én, mint történetmesélő, és egyébként a VFX szakemberek lehet, hogy most azért oda kell, hogy figyeljenek, hogy ők storytellerek lesznek, vagy rendezők lesznek-e innentől, mert az történik, hogy igazából bármilyen karakter, tehát leszimuláltak egy falunak egy térképét, és megmondták, hogy a kocsmáros az nem tudom, Sanyi lesz, a másik nem tudom, van 7 karakter van, Stacy, nem tudom, Ricky, meg stb. És akkor Ricky szervez egy házi bulit. Aztán kiderült, hogy Sanyi meg Stacy összevesztek, ők nem fognak eljönni a házi bulira, tehát konkrétan fel tudok egy olyan virtuális teret építeni. De ők már maguktól vesztek össze, tehát emberi beavatkozás nélkül? Emberi beavatkozás nélkül ők összevesztek, és ők már eljátszák, tehát nem a doku-realityt, de hogy a trash-realityt le tudják nyomni élőbe. Tehát, hogy erre már videót rakjunk, erre hangot rakjunk, az már integrációs kérdés. Tehát, hogy ki fog ehhez a milestone-hoz elérni először, mint termékfejlesztő csapat, és integrálja ezeket a dolgokat, az már inkább termékfejlesztési és research kérdés. Tehát, hogy alapvetően most ez egy dolog, de most gondoljunk abba bele, hogy ugyanezt szervezetekre tudjuk alkalmazni, vagy ugyanezt tudjuk alkalmazni komoly problémákra, nem tudom, zöld hidrogén előállítás, és akkor van 5 féle tudós, akit personaként azonosítunk bizonyos, megkérjük ugye magát a nyelvi modellt, hogy azonosítja a personákat, akkor ezeket a personákat építsük fel együtt, ezt képzeljed el, hogy természetes beszélgetéssel, és van egy Jarvisod. Most bocsánat, hogy így Iron Man bejön, de hogy egy Jarvist kapunk valószínűleg nagyon rövid időn belül, és arra kell a társadalomnak figyelnie, szerintem, és arra kell figyelnünk, mint állampolgárok, mint földlakók, hogy ezt mindenki meg tudja kapni. És a safety és tehát azt a safety-t, hogy ne használjuk rosszra. Tehát, amit mondtál, annak alapján az a furcsa helyzet alakulhat ki, hogy miközben évszázados történelmi adottságai vannak annak, hogy mik a gazdasági centrumok, mik a perifériák, honnan milyen eséllyel lehet versenyezni,
Most ebben a rendszerben mindenki a nulla vonalra rendeződne vissza, és döldülne el a startpisztoly, és el lehet dönteni, hogy akkor akar-e a nulláról mindenki versenyt futni, mert valójában ebben a helyzetben egy francia startup, vagy egy magyar startup, vagy egy üzbék startup akár ugyanolyan feltételekkel versenyezhet, mert nem ez a kérdés, hogy ő tud-e egy nagy intézmény feketőktől óriási tőkét bevonni, és talál-e még rögtön három napon belül 20 csapattagot, hanem az a kérdés, hogy ezt a technológiát ezt jól tudja használni, vagy sem, és ha jól tudja használni, akkor bárki mással szemben előnybe kerülhet. Jól értem a helyzetet? Azt gondolom, hogy pár kiegészítéssel, de jól, de hogy nagyjából azt kell elképzelni, hogy ebben a fázisban, tehát azért azt nem, de mindig lesznek egyenlőbbek. Tehát, hogy akinél van a chipgyártás, tehát akinél van az Nvidia, illetve az ARM, meg a többiek, nyilván azok mindig előnyben lesznek, és bármikor elzárhatják a csapat a többinél. Lássuk most, láthatjuk a vitákat az amerikai kongresszusban, hogy hogyan is szabályozzuk igazából a public internetet, és azok a beadványok, amik ott érkeznek, azért elég félelmetesek. Igen, nem az a tipikus, hogy elzárják, hanem az agyelszívás a tipikus, hanem hogy a tehetséget a világból inkább csoportosítsuk ide. Ez nem fog megszűnni. Ez nem fog megszűnni valószínű. Hát azért nézzük meg, hogy San Franciscóval mi történt az utóbbi pandémia óta. Tehát, hogy crime rates ez felment, ipari ingatlanok üresek, tehát, hogy igazából azért most már vannak olyan területek a Földön, ami valahol élhetetlenné vált, és előtte pedig óriási gazdagságban élt, de ott se figyeltek a társadalmi különbségekre. Tehát ez azért tudott kialakulni, mert nem figyeltek arra oda, hogy élhető maradjon az a hely. Tehát én azt gondolom, hogy egyik embertársamnak se érdeke az, hogy ne tudjunk együtt élni, hanem az lenne a cél, hogy szimbiózisban tudjunk mostantól együtt élni. Szerintem, ha most jól használjuk ezt a dolgot, és jól kérdezünk ezektől a nyelvi modellektől, akkor tényleg el tudunk egy utopisztikus jövőhöz érni. Ha nem foglalkozunk a társadalmi kérdéseivel, akkor azért, és nem próbáljuk meg emberként, mert nem lesz elég gyors az állam, egyik állam se, hogy ezt szabályozza, tehát ezt muszáj emberi szinten valahogy megbeszélnünk egymással, hogy ezt hogy lehet csinálni, és itt az erőszak az nem egy megoldás, mert abból láthattunk elég példát, és nem túl célra vezető. Lehet, hogy most mindenkinek jut egy bödön vagy egy tála a pecsenye mellett. Aki megpróbálja. Aki nem próbálja meg, és újságolvasói szinten marad, vagy még úgyse, annak nyilván lényegesen nagyobb lesz a lemaradása, de ha jól értem, akkor itt most ez az a pillanat, hogy erről nem csak beszélgetni kell, hanem csinálni. De az a 200 millió ember, aki már kipróbálta, vagy még több, akár csak az OpenAI modelljeit, az már előrébb van. Tehát az már mérföldek előrébb van, mert megkóstolta azt, hogy úristen, ez mit tud. Mert most az, hogy most exploitoljuk, tehát hogy próbáljuk meg feltörni, meg próbáljuk meg kikerülni tehát meghekkelni, hogy mit nem tud, annak nagyon sok értelme nincs. Ezen lehet persze jókat nevetni. Az is egy fejlődési folyamat, mert egy rendszer tesztelni kell, hogy aztán az még jobb lehessen, de egyetértek, már az is előny, hogyha valaki beregisztrált és elkezdte használni, aki pedig konkrét előnyöket tudott belőle kisajtolni, hajrá. Én azt mondom, hogy ennél messzebb most nem fogunk már eljutni. Annak örülök, hogy véletlenül kibukott, hogy ti ilyen területen csináltok képzést, mert akkor, ha valaki gondolkodik azon, hogy egyáltalán hogy lehet hozzányúlni ez a területhez, akkor már van hova fordulnia. Akkor itt ez a ingyen reklámhelye. Bővítjük a modulokat. Ingyen reklámhelye, ezt használja ki, aki akarja, de egyébként meg mindenki vegye komolyan, hogy ez nem csak beszélgetés téma, hanem ez nagyon élesen felvetődő kőkemény kérdés mindenkinek az életében, úgyhogy mi is tolmácsolni fogjuk a saját technológiai cégeink felé. Köszönöm a meghívást. Köszönöm szépen. Sziasztok! Sziasztok!